Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. Biztos veletek is előfordult már olyan, hogy valamit nagyon elterveztetek, vártátok már, hogy megcsináljátok, viszont valami külső tényező közbeszólt. Na, a héten mi is így jártunk, mert egész héten 30-35 fok volt, strandolási idő, kistrandoltuk magunkat, és akkor elhatároztuk, hogy vasárnap készítünk egy nagyon finom gulyásleves bográcsba. Igen, ám csak mikor felkeltem, szakadt az eső, dörgött, villámlott. Hát mondjuk, ne hagyjuk annyiba, valahogy megoldjuk. És igen, szerencsére kitisztult egy kicsit az idő, már nem esik, viszont még azért nem olyan nagyon szép kék az ég, de ez se tántott el minket, csak megcsináljuk ezt a gulyásleves bográcsban. Ugye most nem fogjuk mutatni az összes összetevőt egyszerre, ahogy szoktuk, hanem szépen fokozatosan haladunk. Először itt csinálunk egy jó kis pörköltöt marhahúsból, de aki nem szeretné marhahúsból csinálni a gulyáslevest, igazából meg lehet csinálni sertéshúsból is. Annyi a lényeg, hogy egy kis zsiradékon megpirítünk egy kis hagymát, utána beletesszük a húst, aztán jöhet hozzá a paprika, paradicsom, fűszerek, és akkor ezt így szépen 2 órán keresztül körülbelül totyogni hagyjuk, csinálunk egy nagyon jó kis pörköltöt. Ugye mikor csináltunk sertéspörköltöt például a csatornánkon, ugyanígy bográcsba, akkor a pörkölt alapot csináltuk meg először, tehát ami azt akarja, hogy egy kis zsiradékon ugyanúgy a hagymát lepirítottuk, hozzáadtuk a paprikát, paradicsomot, befűszereztük, egy kicsit állni hagytuk, hagy fűjjenek össze az ízek, és utána adtuk hozzá a húst. Na most fordítva előbb a húst csináljuk meg, és utána jönnek hozzá a zöldségek. De úgyis mindjárt mutatunk mindent, és akkor látni fogjátok, hogy most hogy készítjük el. Na akkor felvágtuk a hagymát, paprikát, paradicsomot, felkockáztuk a húst. Most már akkor annyit csinálunk, hogy egy kis sertészsírt megolvasztjuk. Mi ugye a sertészsírt szoktunk általában használni, de aki szeretne olajat, az nyugodtan használjon olajat. Megolvasztjuk a sertészsírt, itt meg a narrátor van mellettem. Megolvasztjuk a sertészsírt, és akkor jár bele a hagyma és a hús. Mikor egy kicsit lepirítottuk a húst, hozzáadjuk a zöldségeket, a fűszereket, és akkor csinálunk egy nagyon jó kis pörköltöt. Utána majd hozzáadjuk a zöldségeket, felhúzunk kellő mennyiségű vízzel, és utána hagyjuk még rotyogni. De ugye azt is mutatni fogjuk, ahogy csináljuk.
Akkor készül a pörkölt a gulyásleveshez. Most már csak annyit tennünk, hogy a zöldségeket felvágjuk, felkarikázzuk, összekockázzuk, és akkor majd ennek a marhának körülbelül kell egy jó 2-2,5 óra főzési idő, akkor beletesszük a zöldségeket egybe, olyan nagyságra vágjuk, hogy egyszerre megfőjenek. Aztán felöntjük kellő mennyiségű vízzel, utána lehet még fűszerezni, mert ugye ez csak egy kis alapfűszerezés volt, kóstolgatjuk, fűszerezzük, és akkor kapunk egy nagyon finom kis levest. Na de ne csak együnk, hanem igyunk is. Itt mindig csepereg az eső, de ez nem tántorít el minket, hogy csináljunk egy nagyon jó kis gulyásleves bográcsban. Kedves egészségetekre, köszönjük, hogy most is minket néztek. És akkor felkarikázzuk a zöldségeket, felvágjuk, és akkor elkészítjük a levesünket. Kedves egészségetekre! Akkor eltelt 2 óra hossza, ötyög a marhahús, majdnem kész a pörkölt, most már hozzá lehet adni a zöldségeket. Utána felöntjük kellő mennyiségű vízzel, amennyire levest szeretnénk kapni. Utána fűszerezünk, ha még igényli egy kicsit. És akkor kész is leszünk az ételünkkel. Na már lassan a zöldségek is kész vannak, ezután már csak annyit csinálunk, hogy egy kis nokedlit szaggatunk bele. Ugye van, aki csipetként szokott beletenni, mi most nokedével fogjuk tálalni az ételünket. Ugye több videókban is láthattátok, hogy amikor csináltunk nokedlit, hogy készítettük. Igazából a legalapabb elkészítése 3 evő kanálliszt, egy csipet só, egy tojás, és kész. Összekavarjuk. Ugye ez a liszt minőségétől, a tojásnak a nagyságától is függ, hogy igényel még egy folyadékot, vagy nem. De most akkor kikavarjuk a nokedlit, utána a kiskanálba beleszaggatjuk, mert ez nem nagy mennyiség, ezek nem fogunk be egy nokedli szaggató, és akkor beleszaggatjuk, várunk egy pár percet, még felforr, és kész is vagyunk a levesünkkel. Elkészült ez a finom gulyásleves bográcsba, mindenkinek jó étvágyat kívánunk hozzá. Ugye lehet, van aki máshogy készíti, mi így készítjük, ez a mi gulyáslevesünk,
és akkor ezt mindjárt el is fogyasszuk jó egészséggel. De előtte köszönjük, hogy minket néztek. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozás és a megosztást megköszönünk, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk majd olyan finomságot nektek. De addig is vigyázzatok magatokra, és minden jót! Sziasztok! Kedves egészségetekre!